Magyar Teátrumi Társaság ebben az évben is odaítélte a nemzetiségi díjat. A rangos elismerést Werner József, a Cinkapanna Cigányszínház szenikusa, látvány- és díszlettervezője veszi át. Most, amíg csinálunk színházat, addig, amíg ezt egészségügyileg bírtam, addig magamnak cenéroztam, utánfutóba szállítottuk, akkor a díszleteket, amikor összeraktok, akkor meglepődtek a nézők, hogy mert magamnak cenéroztam. Tehát olyan volt, hogy össze lehetett annyira bontani, és én egyedül építettem mindig meg. Volt, ami még játszottam is utána. Érdekes volt. Én előtte is színházrajongó voltam, mert rendszeres színházlátogató voltam Kaposváron, édesanyám közel laktak ott is, rendszeres premier közönség voltam, Pécset is. Hál' Istennek olyan rendezőkkel, meg olyanokkal dolgoztam, ami automatikusan feltételezett egy igényességet. Semmilyen média, semmi nem tudja eltüntetni a színházat. Az annyira ott, és azonnali hatású valami, hogy az kizárt dolog, hogy a szó ereje, és az, hogy nem egyforma. Tehát nem, hogy fölveszem, és akkor mindig ugyanazt lökik. Tehát az mindig hatása van tetében egy olyan, hogy mind a két oldalról, mert mindig más néző is van, meg másképp játszanak a színészek. Kétszer ugyanazt úgy egy színése játsza el. A díjat átadja Gergely László, a Nemzetiségi Színházak Szövetségének elnöke, Szebeni Krisztina, a Jelmez Art Kft. Asszisztense, és Szabó László, a Magyar Teátrumi Társaság főtitkára.